Ma tutti fix, hogy lesz. Mendergés! Kicsika! Kicsika! Most egyszerre! Kicsika! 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 Az RSM bemutatja a motorháztető alatt. Fókuszban Joe Komposztor. Fiatalabb nézőink a Bőgesd a motor komposztorral rendhagyó műsorvezetőjeként ismerik. Ma este visszatekintünk pályája korai szakaszára. Már akkor is színes és megosztó személyiség volt. Annak idején a versenyzők első számú rossz fiújaként ismerték, mert ha Joe Komposztor kiment a pályára, nem lehetett tudni, mekkora káoszt okoz. Nem mindenki kedvelte, de el kellett ismerni, hogy van benne győzni akarás. És a második helyen, mint mindig, most is Joe Komposztor áll, aki egész életében King nyomában jár. A mai napig ő tartja a legtöbb második helyezés rekordját. Strip Weathers utolsó szezonja a végéhez közeledett, és így Joe lett volna a Dynoco új királya. De amíg újonc Villám McQueennek más tervei voltak. A Dynoco 400 hármas volt versennyel ért véget, így egy végső megmérettetésre került sor a Los Angeles-i versenypályán. A mindent eldöntő verseny közben Joe Komposztor a megszokott második helyéről visszacsúszott a harmadikra. Még egyszer nem megyek be mögötted, fater! De végül megszerezte első és egyetlen szelep kupáját. Hé, na, most mi van? Kicsika, kicsika, yeah! Sokan elítélték ezért, de kihasználta a lehetőséget. A házigazdájuk a korábbi és örök szelep kupa bajnok, Joe Komposztor. Nem sokkal később visszavonult, és minden ló erejével a tévéműsorán dolgozott. Régen azt lestük, hogy mit művel a pályán. Ma már azért követjük minden héten, hogy lássuk, miket hord össze. Akkor sem élvezte volna jobban, ha magam körözöm le. Várjunk, már legvolt. Hamarosan a Racing Sports Networkön.